nyílik az Orbáncfű. Nézzétek csak, milyen kis gyönyörűek. Fogok nektek készíteni ebből egy teát. Ez itt az Orbáncfű virága, most virágzik június közepén. Nagyon-nagyon szuper, jól néz ki. Mindjárt mutatom, hogy tudjátok leellenőrizni. Lecsíptek egy kis virágot a mezőn, és szétmorzsoljátok így az ujjaitok között, és hogyha kék, vagy piros lesz, vagy ilyen piros színű lesz, ott van, látod, már is látszik, de még próbáljunk még egyet. Itt látható, nézd csak. Látod? Teljesen ilyen kékes, lilás, pirosas színű ez a festékanyaga, illetve hát ez a hipericin, ez a hatóanyaga. Virágából fogom csinálni a teát. Így leszedegetem a bimbókat is, és a kis sárga virágokat is. Így. Belecsipkedek egy pár virágot. Hát mennyit? Egy ilyen kisebb marékkal. Igazából látható itt, hogy körülbelül mennyit rakok bele. Így. Természetesen előtte megmostam a virágokat. Így nagyjából ez a fél liter vízhez. Tehát így. Forró, de nem lobogó vízzel felöntöm, vagy leöntöm. Így. Lefedem. És amíg ázik, addig elmesélem nektek, hogy mi mindenre jó. Akkor elmondom nektek, az Orbáncfű tea egy rendkívül hatékony, természetes kedélyjavító, stresszoldó és idegnyugtató hatású gyógytea, amely bizonyítottan segít az enyhe és középsúlyos depresszió, valamint a szorongás kezelésében. Előre kell bocsássam, hogy ez nem egy orvosi tanács, és mindenki saját felelősségére használja ezt a teát. Csak a saját tapasztalataimról tudok beszélni. Nagyon körültekintően kell használni, mert esetleg más gyógyszerek hatását befolyásolhatja, mondjuk nyugtatószer valaki, vagy ilyesmi. Hangulatjavítás, enyhe és középsúlyos depresszió esetén hatékonyan javítja a kedélyállapotot, stresszoldás, oldja a belső feszültséget, az idegességet és a gyomorideget, alvássegítés, nyugtató tulajdonsága révén könnyíti az elalvást és csökkenti az alvászavarokat, változókori panaszok, enyhíti a klimax és a menstruáció során fellépő hangulatingadozásokat, emésztőrendszer támogatása, segíti a gyomorfekély, valamint az epe és vesebántalmak kezelésében, külsőleges alkalmazása lemosóként vagy borogatásként segíti a sebek, égések és horzsolások gyógyulását. Hát az antidepresszáns hatás eléréséhez legalább 3-4 hétig kell rendszeresen fogyasztani, kúraszerűen 6-12 hétig iható, utána kötelező szünetet tartani, nagyon fontos, hogy fényérzékeny, tehát a kúra alatt kerülni kell napozást és a szoláriumot, érdekes módon, hogy éppen nyáron virágzik, amikor sok a napsütés. Várandós, szoptatós anyáknak, valamint gyermekeknek a fogyasztása nem ajánlatos. Esetleg különböző fogamzásgátlókkal, szintetikus antidepresszánsokkal, véralvadásgátlókkal, vérnyomás csökkentőkkel kapcsolatba léphet, és ezért ezt óvatosan kell alkalmazni, de hát természetesen mindenki konzultáljon az orvosával, vagy a saját felelősségre próbálja meg ezt a teát használnia, illetve inni.